Üdvözöllek a NetTanár csatornán, a mai napon egy különösen izgalmas fizikai rejtéről fogunk beszélni. Arról, miért van az, hogy bizonyos részecskék, például az elektron vagy a Higgs bozon olyan meglepően kicsi tömeggel rendelkeznek. Ez nem csak egy szám a tankönyv hátuljában, hanem a világegyetem működésének egyik legnagyobb kérdése. Kérlek, tarts velem, utána pedig beszélgessünk róla a komment szekcióban. Mi az a hierarchia probléma, és miért érdekeljen minket? Képzelj el egy mérleget. Az egyik serpenyőbe pakolunk egy hatalmas hegyet, a másikba egy egérszőrszálat. Valami csoda folytán a mérleg mégis teljesen kiegyensúlyozott marad. Hát ez a fizikai világ egyik legrejtélyesebb kérdése. Mi az ördög az, ami ilyen pontosan egyensúlyozza ki a világegyetem finom szerkezetét? Ezt a kérdést nevezzük hierarchia problémának, vagy más néven természetességi problémának. És ez nem valami elvont, elefántcsontoronyban született elmélet, ez az alapja annak, hogy egyáltalán létezhetünk. A hierarchia probléma lényege nagyon röviden ez. A Higgs bozon tömege sokkal kisebb, mint amit a jelenlegi fizikai elméleteink szerint várnánk. Ez pedig baj. Nagyon nagy baj. Mert ha a Higgs bozon tömege tényleg olyan lenne, amekkorának a kvantumtérelmélet szerint lennie kéne, akkor az anyag úgy, ahogy van, nem is tudna létezni. Nem lenne stabil világegyetem, nem lennének atomok, nem lennél te sem, én sem, sőt, még a kérdés sem lenne, mert nem lenne, aki feltegye. A jelenlegi fizikai modellünk, az úgynevezett standard modell, egy lenyűgöző elméleti konstrukció. Leírja a részecskék viselkedését, az erőket, a kölcsönhatásokat, minden a helyén van. De egy valamit nem tud, nem tudja megmagyarázni, miért ilyen kicsi a Higgs tömege. Minden számítás azt mutatja, hogy a kvantumvákuumban végbemenő nyüzsgés, az úgynevezett virtuális részecskék tobzódása óriási plusz tömeget adna neki. De ez nem történik meg. Valami, vagy valaki, itt jön a misztikum, megvédi a Higgs bozont attól, hogy meghízzon. Ez az úgynevezett nagybetűs hierarchia probléma, és az a fura benne, hogy nem először találkozunk ezzel a rejtéllyel. Ugyanez a kérdés már régóta ott lappangott az elektron esetében is, ott azonban megoldottuk, nem varázslattal, hanem fizikával, és ha megértjük, hogyan sikerült megmenteni az elektron tömegét a végtelenbe szaladó energiák őrületétől, talán közelebb kerülünk ahhoz is, hogy a Higgs esetében miért ilyen nehéz a helyzet. Szóval a hierarchia probléma nem más, mint a természet cinikus kérdése. Biztos vagy benne, hogy érted, hogyan működik az univerzumod? És a válaszunk egyelőre csak ennyi. Hát még nem. Miért volt gond az elektron tömegével már a klasszikus fizikában is? Képzelj el egy parányi golyót, ami magában hordozza az elektromos töltését. Ez az elektron. Most próbáljuk elképzelni, hogyan működne ez a golyó, ha kizárólag a klasszikus fizika törvényei szerint vizsgálnánk. Milyen mezőt generál maga körül, mennyi energia van ebben a mezőben, és vajon mit árul el mindez a tömegéről. A klasszikus elektrosztatika szerint egy töltéssel rendelkező test, például az elektron körül elektromos mező keletkezik. Ez a mező nem csak úgy lóg a semmiben, energiát hordoz. És a híres egyenlet Einsteintől E=mc négyzet szerint az energia és a tömeg tulajdonképpen ugyanannak a jelenségnek két arca. Ez azt jelenti, hogy a mező energiája is hozzájárul az elektron látszólagos tömegéhez. Na de itt kezdődnek a bajok. Ha kiszámoljuk, mennyi energia rejlik ebben az elektromos mezőben, és ezt visszaszámoljuk tömegre, akkor egy rém kellemetlen eredményt kapunk. Ez a tömeg mintegy 20 000-szer nagyobb, mint az elektron ténylegesen mért tömege. Ez olyan, mintha megmérnél egy almát, és azt mondanád, ez 5 gram. Majd kiszámolnád, mennyi energia kell ahhoz, hogy az alma körül ilyen gravitációs mező legyen, és kiderülne, az alma inkább egy elefánt. És ez még csak a jobbik eset, amikor feltételezzük, hogy az elektron valamekkora kiterjedéssel rendelkezik, mondjuk legfeljebb 10⁻¹7 méter nagyságú, ha viszont úgy tekintünk rá, mint egy pontszerű részecskére, ami a modern fizikában egy teljesen elfogadott megközelítés, akkor a mező energiája végtelen lesz. Végtelen. A mező ennyire koncentráltá válik a pont körül, hogy az energia és így a tömeg is a végtelenbe szalad. Ez nyilvánvalóan nem stimmel. Nem lehet, hogy egy részecske tömege végtelen, miközben a kísérletek könyörtelenül mutatják, az elektron tömege éppen 511 evo, vagyis elektron volt. Ez nem végtelen, sőt még csak nem is különösebben nagy.
Itt lép közbe a józanész, talán a klasszikus fizikát nem kéne alkalmazni ilyen parányi léptékeknél, mert ott, ahol az univerzum már nem folytonos, hanem kvantált, ott a klasszikus törvények egyszerűen szétesnek. A Coulomb törvény például, amely megmondja, hogyan viselkednek a töltések egymással, csak addig működik jól, amíg nem megyünk túl közel. Ha mégis megpróbáljuk, akkor jönnek a matematikai abszurdumok, végtelen energiák, negatív tömegek, és egy olyan világ, ahol minden értelmetlenül szétcsúszik. Szóval már a klasszikus fizika is megmutatta, valami nem kerek az elektron körül. A részecske tömege nem jöhet csupán az elektromos mezőjéből. Valami másnak is közbe kell lépnie, valami mélyebbnek, valami kvantumszerűnek. A modern fizika pedig, mint egy kíváncsi nyomozó, innen veszi át a szálakat, és azonnal gyanút fog, lehet, hogy az egész tömegkérdés mögött a kvantummezők őrülete áll. Hogyan oldotta meg a kvantummechanika az elektron problémáját? Most kapaszkodj meg! A kvantummechanika nem úgy viselkedik, mint egy szelíd, logikus fizikai rendszer, sokkal inkább olyan, mint egy zseniális bohóc, váratlan, kaotikus, de végül mindig igaza van. És amikor az elektron tömegét próbáltuk megfejteni, pont erre a bohócra volt szükségünk. A kulcsszó kvantumtérelmélet, vagyis az a megközelítés, amely szerint a részecskék nem pontszerű kis labdák, hanem mezők apró rezdülései. Egy elektron nem más, mint egy elektromosan töltött kvantummező gerjesztése. Egy foton az elektromágneses mező kis hullámrezzenés. Ez a világ már nem arról szól, hogy itt a részecske, ott meg a mező, hanem minden mezőből van, és minden mező néha úgy dönt, hogy részecskeként viselkedik. A kvantumtérelmélet egyik csodálatos ága a kvantumelektrodinamika, amit gyakran csak QED néven emlegetünk. Ez a részletes elmélet leírja, hogyan kommunikál az elektron az elektromágneses mezővel, vagy ha úgy tetszik, hogyan beszélget a fotonokkal. De itt a beszélgetés nem szavakkal zajlik, hanem virtuális részecskék táncával. És itt jön a trükk. Az elektron nem egyedül van. Még ha egyetlen elektront is nézünk, valójában egy egész cirkuszi társulatot látunk körülötte. Virtuális fotonokat, elektron-pozitron párokat, ideiglenesen létrejövő és azonnal eltűnő részecskéket, amelyek mind-mind energiát hoznak a rendszerbe. Ezt a kavalkádot nevezzük kvantumfluktuációnak. Ez a kavalkád az oka annak is, hogy a klasszikus végtelen energia nem marad egyedül. A kvantumtérelmélet szerint a részecske valójában nem önmagában létezik, hanem mindig fel van öltöztetve ezekkel a mezőbeli fluktuációkkal. Ezért hívjuk azt, amit ténylegesen mérünk, felöltöztetett dressed tömegnek. A valóságos méréseink mindig ezt az összegződött hatást látják, az elektron saját tömegét és a körülötte lévő mezők hozzájárulását együtt. És itt jön a kulcsgondolat. Nem kell külön-külön megmérnünk a meztelen és az önenergia tömeget. Elég, ha tudjuk, hogy ezek összege pont az a szám, amit mérünk, 511 elektron volt. És ha ezek közül az egyik, mondjuk az önenergia végtelen lenne, akkor a másiknak, a meztelen tömegnek szintén végtelennek kell lennie, de negatív előjellel. Mint két óriás, akik épp csak nem ölik meg egymást, egy hajszálnyi eltéréssel kiegyensúlyozzák egymást, és mi ebből csak az icipici különbséget látjuk. Ez a fizika egyik legérdekesebb mentőakciója, amit renormalizációnak neveznek. Lényege, ha a valóság mérhető eredményt ad, akkor akárhány végtelen is keletkezik a képletekben, azokat le lehet vonni egymásból úgy, hogy a végeredmény finom és korrekt marad. Persze ez elsőre kicsit hokin hangzik, mintha a matek csalna, de nem csal, egyszerűen csak mi toltuk túl az elméletet. Olyan pici távolságokra és nagy energiákra próbáltuk kiterjeszteni, ahol már nem működik. Olyan, mintha egy nagyítóval próbálnánk egy atommag szerkezetét bogarászni. A szándék szép, de az eszköz csődöt mond. A kvantummechanika tehát egy új szemléletet adott, ne féljünk attól, hogy a részecskék körül pezseg az energia. Ez a pezsgés nem zavarja az univerzum működését, sőt ez tartja össze az egészet. Az elektron tömege pedig hála a kvantumfluktuációknak végül pont olyan lett, amilyennek lennie kell. Nem végtelen, nem nulla, hanem pont az, amit megmérünk. Így mentette meg a kvantummechanika az elektron méltóságát, és így tanított meg minket arra, hogy a világegyetem legmélyén mindig táncol valami, amit érdemes megtanulni, látni. Mi a renormalizáció, és miért tűnik varázslatnak? Ha egy fizikus azt mondja neked, hogy kiszámoltam az elektron tömegét, és az jött ki, hogy végtelen, de ne aggódj, mert van rá egy trükköm, akkor az ember joggal kezd el gyanakodni.
Ez lenne a tudomány, végtelent kapunk, majd valahogy mégis sikerül egy pontos számot mondani. Nos igen, és ez a trükk neve renormalizáció. A renormalizáció olyan, mint amikor egy kártyavár egyik szintje ingatag, de a felette lévőket mégis stabilan épített tovább, mert pontosan tudod, hogyan kell kiegyensúlyozni. Az egész elmélet egyik pillére az, hogy nem a részecske meztelen igazi tömegét próbáljuk meg kiszámolni, mert azt soha nem fogjuk közvetlenül látni. Ehelyett azzal dolgozunk, amit ténylegesen mérni tudunk, a felöltöztetett tömeggel, ami a meztelen tömeg és az úgynevezett önenergia összege. Az önenergia egy trükkös dolog. A kvantummezők lüktetése, a virtuális részecskék születése és eltűnése, ezek mind energiát hordoznak, és ez az energia hozzáadódik a részecske saját tömegéhez. Csak hogy ez az energia néha nem finom kis kiegészítés, hanem brutálisan nagy, sőt akár végtelen. Ha ezeket az energiákat egyszerűen csak beszámítanánk, a világunk már rég összeomlott volna. Nem lenne sem elektron, sem atom, sem te, csak káosz és végtelenség. De akkor mit teszünk? Ahelyett, hogy kétségbe esünk, azt mondjuk, oké, fogjuk ezt a végtelent, és hozzárendelünk hozzá egy másik végtelent negatív előjellel, ezek együtt kioltják egymást, és a végeredmény pont az a finom kis szám lesz, amit a kísérletek mutatnak. Igen, ez elsőre tényleg úgy hangzik, mintha seprűvel söpörnénk a matematikai szemetet a szőnyeg alá, de itt jön a lényeg, az egész összeegyeztethető a valósággal. A mérés igazolja, hogy ez a trükk bármilyen furcsa is működik. Richard Feynman, a kvantumtérelmélet egyik zsenie, nem is próbálta eltitkolni, mennyire abszurdnak tűnhet ez a módszer. Ő maga is hokinak nevez, de azt is hozzátette, működik, méghozzá döbbenetes pontossággal. Olyan mértékű egyezés van az elméleti számítások és a kísérleti adatok között, hogy az már önmagában megrázó, akár 13 tizedes jegyig egyeznek. Ilyen szinten a természet már nem hazudik. De ha ilyen jól működik, miért tűnik mégis varázslatnak? Azért, mert mi emberek szeretnénk, ha az egyenletek önmaguktól jól működnének. Szeretjük az eleganciát, a tiszta logikát. A renormalizáció viszont azt mondja, néha az univerzum olyan, mint egy régi autó, amit menetrendszerűen szerelni kell, hogy ne essen szét. A motor bömböl, a karosszéria remeg, de valahogy mégis fut, és mindig időben beér a célba. Egyes fizikusok, például Ken Wilson segítettek jobban megérteni, miért működik ez a szerelgetős módszer. Ő azt mondta, a problémák abból fakadnak, hogy túl mélyre ásunk egy olyan elméletben, amit nem odaszántak. A kvantumtérelmélet nem az univerzum végső igazsága, hanem egy effektív elmélet. Olyan, mint egy jó térkép, ami csak egy bizonyos léptékig pontos. Túl kicsiben, elmosódik, túl nagyban, eltűnnek a részletek. Ezért a renormalizáció nem csak egy technikai eszköz, hanem egy filozófiai üzenet is. Ne akarjunk többet látni a világból, mint amit a szemünk és eszközeink képesek felfogni. Az univerzum mélyebb rétegei ott vannak, de ahhoz más eszközök, más nyelvek és más elméletek kellenek majd. Addig viszont a renormalizáció marad a mi mágikus kulcsunk. Nem tökéletes, nem szép, de elképesztően hatékony. És a tudományban bármennyire is szeretjük az esztétikát, a pontosság mindig győz. Miért nem elég csak elfogadni a mérést és a trükköt? Tegyük fel, hogy van egy órád, ami mindig pontosan jár, sosem késik, sosem siet, de amikor megkérdezed a készítőjét, hogyan működik, ő csak annyit mond, varázslat, bíz bennem. Lehet, hogy egy ideig elhiszed, de ha valóban kíváncsi vagy, ez nem elég. Ugyanez a helyzet a fizikában is, mert a tudomány nem arról szól, hogy elfogadjuk a helyes eredményt, hanem arról, hogy megértjük, honnan jön. A renormalizáció ugyan kiválóan működik, ezt már láttuk, de van benne valami, ami feszíti az intuíciót. Ugyanis ahhoz, hogy megkapjuk a jól mért aprócska elektron tömeget, olyan belső hozzájárulásokat kell összehangolni, amelyek maguk óriási, akár végtelen értékek. És nem csak egyszerűen ki kell oltaniuk egymást, hanem szinte tökéletes pontossággal. Egy hajszányi eltérés, és már nem 500 elektronvolt jön ki, hanem egy óriási, teljesen irreális érték. Ez a jelenség egy finom hangolásnak nevezett problémát vet fel. A fizikusok nem szeretik a finom hangolást. Olyan, mintha két teljesen különböző dolognak, például egy sivatagi homokviharnak és egy kávéfőző hangerejének tökéletesen összhangban kéne rezegni ahhoz, hogy reggel időben felébredj. Érzed? Túl szűk a játéktere. És az univerzum úgy tűnik nem szeret így működni.
A tudományban ezt nevezzük természetességi problémának, azaz egy fizikai tulajdonság, mint például a tömeg, akkor természetezhetes, ha nem igényel elképesztő precizitású kiegyenlítéseket egymással teljesen független folyamatok között. Márpedig az elektron és még inkább a Higgs bozon esetében pontosan ez történik. Két hatalmas érték kis különbsége ad ki egy parányi, mégis mérhető tömeget. Ez nem tűnik természetesnek. A természetben általában a dolgok nem finom hangoltak, hanem robosztusak. Gondolj csak egy fán növő levélre, ha picit melegebb van, vagy több eső esik, az a levél még mindig levél marad. A rendszerek stabilak, toleránsak a változásokkal szemben, de az elektron tömegénél úgy tűnik, egy hajszányi eltérés már végzetes lehetne, mintha az univerzum egy penge élén egyensúlyozna. És ez az, ami a fizikusokat zavarja, mert a természet eddig nem ilyen volt. Akkor most miért lenne? Miért van az, hogy pont az elektron, vagy még inkább a Higgs esetében egy véletlen egybeesés menti meg a világunkat a káosztól? Itt bukkan fel a gyanú, valami hiányzik az elméletből. Lehet, hogy ezek a végtelenek és pontos kioltások nem egyszerű trükkök, hanem tünetei annak, hogy egy mélyebb réteg rejtőzik a háttérben. Mint amikor egy bonyolult matematikai képletet csak úgy tudsz megoldani, ha beleteszel egy mínuszjelet, amit nem értesz, de a végeredmény stimmel. Egy ideig örülsz, hogy működik, de aztán elgondolkodsz, vajon miért kellett az a mínuszjel? Mi az oka? Ezért van az, hogy a fizikusokat nem nyugtatja meg a renormalizáció sikeressége. Mert a cél nem csak a pontos szám, hanem a valódi megértés. És amikor egy szám csak akkor jön ki, ha két független nagyérték véletlenül pont kioltja egymást, akkor ott valami mély, még fel nem tárt törvény dolgozik. Olyan, amit még nem értünk, de muszáj lesz megértenünk. A tudomány nem elégszik meg a jó válasszal, ha a kérdés még nyitott. És itt a kérdés ez, vajon mi áll a tömeg valódi forrása mögött, a Higgs mező, az új szimmetriák, valami még ismeretlen mező a kvantumgravitáció mélyéről. A méréseket elfogadjuk, a trükköket használjuk, de a válaszokat, azokat még keressük. Mi történik, ha tényleg végtelen energiákat számolunk? Képzeld el, hogy szeretnél megérteni egy bonyolult kártyatrükköt. Szétszeded lépésről lépésre, belenézel minden mozdulatba, de a végén újra és újra ugyanoda jutsz. Végtelen kombináció, végtelen lehetőség. Nos, a kvantumtérelmélet is valami hasonlót produkál, amikor a részecskék önmagukkal való kölcsönhatásait próbáljuk kiszámolni. Mert bármilyen bizarrul hangzik, a részecskék tulajdonképpen saját magukkal is interakcióba lépnek. Méghozzá végtelen számú módon. A kulcseszköz ennek ábrázolásához a híres Feynman-diagram. Ezek nem rajzfilmek, hanem matematikai receptek, megmutatják, hogyan lehet ábrázolni egy részecske lehetséges viselkedését minden lehetséges útvonalon keresztül. Például az elektron kibocsát egy virtuális fotont, majd visszanyeli. Vagy közben megszületik egy virtuális elektron-pozitron pár, amely rögtön el is tűnik. A kvantumtérelmélet azt mondja, tessék, add össze az összes lehetséges interakciót. És itt kezdődnek a gondok, mert az összes lehetséges energia és momentum konfiguráció között nincsen felső határ. Az elmélet szerint a köztes virtuális részecskék akár végtelen energiát is hordozhatnak. Nincs senki, aki szólna, hoppá, ez már túl sok. Ennek pedig az lesz a következménye, hogy amikor kiszámoljuk az összes lehetséges forgatókönyv hozzájárulását az elektron tömegéhez, végtelen energia jön ki. Már megint. És nem, ez nem számolási hiba, ez maga az elmélet. Az történik, hogy a kvantummechanika lehetővé teszi a rövid ideig tartó nagyenergiás kölcsönkölcsönöket, mintha az univerzum egy időre kölcsön adna energiát, aztán gyorsan visszaveszi. De ezek a kölcsönök, ha túl sokan és túl energikusan jelentkeznek, elszabadítják az eredményt. A végtelen érték tehát nem hiba, hanem tünet. Annak a tünete, hogy valamit túlzásba vittünk. A probléma gyökerét a Heisenberg-féle határozatlansági elvadja, minél rövidebb időre nézünk bele egy folyamatba, annál kevésbé tudjuk meghatározni az energia pontos értékét. Ez azt jelenti, hogy kis távolságokon, rövid időskálán belül akár hatalmas energiák is megjelenhetnek, legalábbis pillanatnyilag. És amikor ezt mind beleszámoljuk a Feynman-diagramokba, az összegzés a végtelenbe kúszik. Ez ugyanaz az örvény, amit már a klasszikus fizikában is láttunk. Amikor megpróbáltuk pontszerűként kezelni az elektront, az elektromos mezője végtelen energiát tartalmazott. Most a kvantumtérelmélet világában ugyanez történik,
csak egy szinttel mélyebben és matematikailag kidolgozottabban. De van kiút, és nem a szőnyeg alá söprés. A megoldás neve regulárizáció. Ez a módszer azt mondja, tudjuk, hogy az elmélet végtelenbe fut, de mi addig a pontig nézzük csak, ameddig a fizikai valóság biztosan érvényes. Ez a pont a híres Planck skála, a kvantumfizika és a gravitációs világ határterülete. A Planck hosszúság körülbelül 10 a -35 méter, olyan parányi, hogy minden, amit ismerünk, egyszerűen szétesik ezen a léptéken. A Planck energia pedig körülbelül 10 a 28-on elektron volt, ez már tényleg a kozmikus túlzás világa. A regularizáció tehát azt mondja, ne adjunk hozzá a Feynman összeghez olyan energiákat, amelyek már túl vannak az ismereteinken. Vágjuk le a végtelen sorozatot ott, ahol már nem vagyunk kompetensek. Ez egy bölcs belátás, olyan, mintha egy hegycsúcsra mászva azt mondanánk, innentől már oxigénmaszk kellene, és az nincs nálunk, forduljunk vissza. De még ezzel a levágással is jön egy újabb csavar. Még így is hatalmas tömeg jön ki. A Planck skálán levágott önenergia még mindig 10 a 22-szer nagyobb, mint az elektron tényleges tömege. Ez egy őrületes különbség. Olyan, mintha egy bolygót próbálnánk egy gombos tűfejre kiegyensúlyozni, és hogy ezt a hatalmas tömeget mégis visszahozzuk a jól ismert 511 elektronvoltra, megint csak egy szinte tökéletes finom hangolásra van szükség. Tehát újra ott tartunk, ahol elkezdtük, végtelenek, lefaragás és hihetetlen pontosságú kioltások. A számolás megvan, az eredmény stimmel, de a kérdés marad, miért kell ennyit bűvészkedni ahhoz, hogy a világ egyáltalán működjön? A válasz még odébb van. De az biztos, ha ezt megértjük, akkor talán az egész univerzum működésének egy mélyebb szintjére pillanthatunk be. Hogyan oldja meg az anyag-antianyag szimmetria az elektron problémáját? Na most jön az igazi csavar. Az a pont, ahol a fizika nem csak okos, hanem egyenesen elegáns. Eddig úgy tűnt, az elektron tömegével kapcsolatos végtelenségek csak trükközéssel kezelhetők. De mint egy jó krimiben, a végén felbukkan a valódi megoldás, és kiderül, hogy a kulcs ott volt végig az orrunk előtt. Ez a kulcs pedig nem más, mint az univerzum egyik legszebb szimmetriája, az anyag és antianyag tükörképszerű kapcsolata. A kvantumtérelmélet szerint minden részecskének van egy tükörtestvére, egy úgynevezett antirészecske. Az elektron esetében ez a pozitron, ami ugyanúgy néz ki, mint az elektron, csak pozitív töltéssel rendelkezik. És a kvantumvilágban ezek a részecskék nem csak léteznek, hanem folyamatosan létre is jöhetnek, majd meg is semmisülhetnek, méghozzá anélkül, hogy bárki ténylegesen észrevenné őket. Ezeket nevezzük virtuális részecskepároknak. Amikor az elektron körüli kvantummező rezeg, ezek a virtuális párok is belépnek a játékba. És itt jön a trükk, ezek a folyamatok nem csak pozitív energiát hoznak, hanem bizonyos esetben negatív hatással vannak az elektron önenergiájára. Hoppá, ez azt jelenti, hogy a korábban problémás pozitív önenergia, amitől a tömeg a végtelenbe akart szaladni, részben vagy teljesen kioltódik a negatív hozzájárulás révén. Ez nem véletlen. Ez egy mély szimmetrián alapul, amit chirális szimmetriának hívunk. A chirális szó, a kész szó görög megfelelőből származik, utalva arra, hogy egyes részecskék és antirészecskék tükörképszerű viselkedést mutatnak. A chirális szimmetria megvédi a részecske tömegét attól, hogy elszálljon a kvantumkáoszban. Olyan, mintha lenne egy beépített biztonsági rendszer, ami automatikusan beavatkozik, ha túl nagyra nőne az energia. Képzeld el úgy, mint egy inga, ami kileng jobbra, és balról egy ugyanolyan, de ellentétes kilengés visszahúzza. Az eredmény egyensúly. A chirális szimmetria ezt teszi a kvantumvilágban. A pozitív és negatív energiapozíciók tökéletesen kiegyensúlyozzák egymást, és a végeredmény egy kicsi, stabil, mérhető elektrontömeg. És ami még lenyűgözőbb, ehhez nincs szükség finom hangolásra. Nem kell két végtelent hajszálpontosan egymásra hangolni. A szimmetria természetesen automatikusan biztosítja a kioltást. Ez már nem hokizás, nem seprés a szőnyeg alá, ez egy valódi fizikai mechanizmus. Ezért is gondolják sokan, hogy a természet mélyén a szimmetriák az igazi főszereplők, nem a számok, nem az egyenletek, hanem az összhang. Ez a felismerés volt az, ami végül megmentette az elektron problémáját a végtelenbe zuhanástól. Nem kellett hozzá új részecske, nem kellett hozzá ismeretlen erő, elég volt meglátni azt a gyönyörű egyensúlyt, amit az antirészecskék rejtett világa tart fenn.
És ha ezt az elektron esetében sikerült felismerni, akkor csak egy kérdés marad. Miért nem működik ugyanez a Higgs bozonnál is? Erre a válasz, nos, az már a következő még rejtélyesebb szintre visz, de annyi biztos. Ahol szimmetria van, ott remény is van. Miért nem működik ugyanez a Higgs bozon esetében? Eddig azt láttuk, hogy az elektron tömegét sikeresen megmentette az anyag-antianyag szimmetria, mint egy beépített védőrendszer, megakadályozta, hogy az elektron tömege elszabaduljon, és a végtelenbe ugorjon. De amikor ugyanezt a mentővet megpróbáljuk a Higgs bozonra rádobni, hát a kötél elszakad, és a Higgs zuhatag zuhan tovább. A Higgs bozon nem olyan, mint az elektron. Neki nincs anti-Higgs párja, amely tükörképszerű viselkedéssel segítene neki kioltani a kvantumfluktuációk okozta energiatúlságot. A Higgs nem fermion, hanem bozon, és a működésének matematikája egészen más. Ezért a Higgs mező nem rendelkezik olyan szimmetriával, ami automatikusan levágja a végtelenek karmát. Vagyis a Higgs nincs megvédve. Ő a kvantumvilág legkitettebb szereplője. És hogy ez mit jelent? Azt, hogy a Higgs bozon önenergiájába, amikor összeadjuk a kvantumtérelmélet minden lehetséges fluktuációját, olyan hatalmas értékek kerülnek, hogy a Higgs tömegének Planck szintűnek kellene lennie. Ez körülbelül 10 a 22-szer nagyobb, mint amit ténylegesen mérünk. Egy ilyen tömegű Higgs bozon nem csak fura lenne, hanem halálos. Mert egy ekkora Higgs mező jelenléte olyan görbületet okozna a téridőben, hogy az univerzum már az ősrobbanás után azonnal összeomlott volna. Nem lenne galaxis, nem lenne fény, nem lenne idő, csak sötét és végtelen összehúzódás. De nem ez történt. Mi itt vagyunk. És a Higgs bozon mért tömege szépen halkan, meglepően kicsi, alig több 100 milliárd elektron volt. Ez olyan, mintha egy csillag súlyának kéne lennie, de végül egy pingponglabdát mérnénk. És a tudósok ettől kiborulnak. Mert a számításaink szerint a Higgs tömegének a mezőkön keresztül történő kölcsönhatásokkal együtt óriásira kéne nőnie, és ha ez nem történik meg, akkor vagy valami szinte hihetetlenül pontos finom hangolás történik a háttérben, vagy van egy rejtett fizika, amit még nem ismerünk, ami elvégzi helyettünk a piszkos munkát. Sokan úgy gondolják, hogy ez az a pont, ahol a standard modell véget ér. Itt kezdődik valami új. Valami, ami túlmutat az ismert részecskéken és erőhatásokon, talán egy új szimmetria, talán a szuperszimmetria, ahol minden részecskének van egy párja, nem tükörképe, hanem kvantummechanikai testvére, ami új módon segít kioltani a Higgs végtelenjeit. Talán léteznek olyan részecskék, amiket eddig nem láttunk, mert túl nehezek, túl rejtettek, vagy csak egészen másképp viselkednek, mint amit várunk. És talán ezek a részecskék azok, amik valójában elvégzik azt, amit az elektron esetében a csirális szimmetria tett. Megmentik a Higgs bozon méltóságát. És ha ez így van, akkor az nem csak egy apró technikai részlet lenne, hanem az egyik legmélyebb kérdés megoldása, amit az ember valaha feltett az univerzumnak. Miért működik a világ úgy, ahogy működik, és nem úgy, ahogy matematikailag muszáj lenne? A Higgs bozon tehát egy kapu, egy átjáró a fizika ismert tartományából valami új titokzatos, mélyebb világba, egy világba, ahol a szimmetriák másképp működnek, ahol új részecskék léteznek, ahol talán még maga a téridő szerkezete is új szabályok szerint épül fel. És ezt a kaput még alig kezdtük el felfeszíteni. Mit tanulhatunk ebből a világ valódi természetéről? Miért megy valaki fizikát tanulni? Mi hajt bennünket, amikor számokat, szimmetriákat, tömegeket próbálunk megérteni? A válasz nem egyszerű, de ha van valami, ami közel visz az igazsághoz, az talán ez. Szeretnénk megérteni, miért van itt valami, ahelyett, hogy semmi lenne. És a hierarchia probléma, különösen a Higgs bozon rejtélye pontosan ezt a kérdést piszkálja. Mert amit itt láttunk, az nem egy egyszerű fizikai számpélda. Nem csak arról volt szó, hogyan lehet végteleneket kioltani és finom hangolni, hanem arról, hogy az univerzum valamiért működik, valamiért stabil, valamiért értelmes. És ez nem triviális. Minden egyes szám, amit a természet véletlenül a megfelelő értékre állított be, egy újabb rejtély, egy újabb üzenet. Itt mélyebb rend van, mint hinnéd. Az elektron megmenekült, hála a szimmetriának. A Higgs viszont még várja a megmentőt. Lehet, hogy az új elméletek, mint a szuperszimmetria, a Húr elmélet, vagy épp valami teljesen ismeretlen ötödik erő választ adnak majd, de lehet, hogy ehhez új nyelvet kell tanulnunk, új logikát, új intuíciót. A fizika ugyanis nem statikus tudomány.
Nem egy befejezett könyv, amit lapozgatunk, hanem egy élő történet, amelynek mi is részesei vagyunk, és minden új kérdés, amit felteszünk, legyen az egy végtelen tömeg, egy hiányzó részecske, vagy egy rejtélyes szimmetria, közelebb visz ahhoz, hogy a valóság teljesebb arcát lássuk. És talán ez a legnagyobb tanulság, hogy a valóság nem egyszerű, de nem is önkényes. A természet könyörtelenül következetes. Még ha nekünk időnként csalásnak tűnik is egy-egy megoldás, mint a renormalizáció, valójában csak a saját korlátaink ütköznek ki. Olyan ez, mint amikor egy óriási labirintusban sétálsz, és minden újabb forduló nem falat, hanem ajtót jelent. Csak épp még nem tudod, hogyan kell kinyitni. A hierarchia probléma egy ilyen ajtó. Egy elméleti paradoxon, ami mögött egy új világ lehetősége sejlik fel. Egy világé, ahol az energia, a téridő, sőt maga az anyag is másképp viselkedik. Ahol talán a gravitáció végre összeegyeztethető lesz a kvantummechanikával. Ahol nem kell többé seprű, mert nem lesz mit a szőnyeg alá söpörni. A fizika végső célja nem a számolás, nem a jóslás, hanem az, hogy összefüggést találjon a káoszban. És ebben az összefüggésben talán mi magunk is egy kicsit tisztábban láthatjuk, kik vagyunk, honnan jövünk, és miért működik a világ egyáltalán. A hierarchia probléma nem egy hiba az elméletben, hanem egy üzenet. És ha egyszer el tudjuk olvasni, talán végre megértjük a természet szándékait is. Köszönöm, hogy ma is velem tartottál ebben a talán kicsit elvontabb, de annál izgalmasabb kalandban. A hierarchia probléma nem egy könnyű falat, de ha eljutottál idáig, akkor már tudod, a világegyetem tele van mély összefüggésekkel, és sokszor a legnagyobb kérdések épp ott bújnak meg, ahol a számok már szinte értelmüket vesztik. Ha van gondolatod, kérdésed, vagy csak elindított benned valamit ez a téma, írd meg kommentben, nagyon kíváncsi vagyok, te hogyan látod ezt az egészet, és hidd el, mások is szívesen beszélgetnek veled róla. Ha úgy érzed, értéket adnak ezek a tartalmak, nézd meg a csatornatagság lehetőségét is, extra tartalmak, háttérinfók és közös gondolkodás vár rád, és persze, ha még nem tetted, iratkozz fel a csatornára, nyomd meg a harangikont is, hogy ne maradj le a következő részekről. Van még sok-sok érdekes videó a csatornán, a téridő rejtelmeitől a tudatfilozófián át egészen az ősrobbanás paradoxonjáig. Nézz körül bátran, aztán beszélgessünk tovább. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi és fedezd fel a világ csodáit!